Ez egy olyan kiállítás, ahol nem csak a képeket mutatjuk be, hanem lehetőséget adunk a művészeknek arra, hogy ezekről a képekről kicsit részletesebben beszéljenek, előadást tartsanak róla, tehát sokkal jobban meg tudják világítani a képeknek a hátterét, miért készültek, mi volt a motiváció, milyen technikát használtak, mit akartak üzenni vele. Tehát nagyon sok olyan dolgot, amit hogyha csak állunk a kép előtt, igazából nem tudunk meg. Most mindezeket a háttérinformációkat az előadások révén remélhetőleg meg fogjuk tudni. Én Metzing Eszter vagyok, és ezen a kiállításon a Belső Kert című munkámmal szerepelek, ami egyben a diplomamunkám is volt. Én a Magyar Képzőművészeti Egyetemen végeztem 2018-ban, és hát lényegében ettől a munkámtól kezdődően datálom a képzőművészeti tevékenységemet is, mert azt gondolom, hogy ez volt az első olyan lehetőségem, egy olyan munkafolyamatot végigvinni, ahol már az államvizsgákon túl voltam, és hogy ténylegesen így csak a műteremnek élhettem és ott dolgozhattam. Ez egy nagyon hosszú idő alatt elkészült munka, 9 hónapig készült, és nagyon sok rétegben volt számomra újító, mind technikailag, mind méretileg, illetve koncepció szempontjából is abszolút egy olyan dolog, amivel foglalkoztam ebben a munkámban először, a tudat és a tudattalannak a kapcsolódásainak a kérdésköreivel foglalkozik lényegében, és ez azóta is részét képezi egyébként háttértartalomként a munkásságomnak, de ez volt az első ilyen kiinduló pont, ahol ebben elmerültem, illetve Jungot olvasva ezekkel kezdtem foglalkozni. A mesterem Lengyel András volt, aki egyébként festőművész, és ő bátorította arra már így az utolsó néhány év során, hogy elhagyhatnám a papír, mint alaphordozót. Lehet, hogy ő is érezte rajtam, hogy én olyan beszorítva érzem magam technikailag. És abszolút ez volt bennem a miértje, hogy a papírnak ugye mindig van egy maximuma, amivel lehet gondolkodni, illetve a merevsége, ami elkezdett egy idő után zavarni. Ugyanakkor a grafikus hozzáállásom szerintem mindvégig megmaradt, meg a mai napig fontos részem, tehát hogy nagyon szeretek elveszni a részletekben, és az a fajta gondolkodásmód jellemző rám, ami ezen a munkán is azért látható. Mindig is hatást gyakorolt rám Boschnak a művészete, és abban az évben volt az egy Bosch 500. évforduló, ami során megszületett egy nagyon izgalmas dokumentumfilm, kifejezetten a Bosch Gyönyörök kertjével foglalkozik, és amikor elmentem azt megnézni, nem tudom, valamelyik művészmoziba, akkor tehát én mindig úgy működöm a munkafolyamataimra jellemzően, hogy így kavarognak a gondolatok már egy jó ideje, és akkor mindig van egy ilyen beérő pont, amin így valahogy így megfogalmazódik, és akkor elkezdek jegyzetelni, nem vázlatozni, jegyzetelni, és utána következnek a vizuális leírások lényegében. Mindenképpen kiinduló pontja részben Bosch Gyönyörök kertje is annak, amit én diplomamunkának szeretnék, hogy megszülessen. És akkor kitaláltam, hogy egy ilyen a saját belső kertemet szeretném megjeleníteni, ahol a számomra fontos emberek szerepelnének egy ilyen fiktív kertben, akik között a családtagjaim, a barátaim, most csak ilyen random példákat mondva az általános iskolás traumáim okozói, tehát hogy ilyen mindenféle pozitív, negatív, a tévében láttam, vagy bárhogy ragadt rám valami, és úgy éreztem, hogy hatást gyakorolt rám annyira, hogy megjelenítsem, akkor felírtam a listára, mert hogy egy ilyen kis mini listát is írtam, hogy kik azok, akiket mindenképp szeretnék majd elhelyezni ezen a képen. De akkor már illusztrátorként dolgozom egyébként azóta is, de egy harmadéves voltam, amikor gyerekkönyveket kezdtem illusztrálni, és már jártas voltam a digitális rajztáblák technikáiban, meg ilyesmi, és akkor arra jutottam, hogy a legcélszerűbb
eljárás, vagy a kiinduló pontja ennek technikailag az lenne, hogyha ezt a rengeteg képgyűjtést, meg mindenféle személyes fotókat digitálisan rajzolnám meg, mert akkor tudom egymáshoz képest pakolgatni. Körülbelül 350 layert tartalmazott ez a dokumentum egyébként. Hát a következő fázis az volt egyébként, hogy egy még jelenleg is a családunkban levő 40 éves kis üvegasztalon a papír tekercsekre több részben kinyomtatott digitális rajzomat, ugye 1 az 1-es méretben kinyomtattam, és ezen az üvegasztalon rajzoltam át a textil alapra rotringgal, tehát egy ilyen finom ceruzarajzzal, és akkor, és hát ezek ugye azért sok idő volt, mert hát a mérete miatt is nyilván, meg hát tényleg az, hogy a kezelhetetlensége azért ott sok ponton meggyűlt a bajom, de közben megélveztem is, hogy egy ilyen hatalmas nagy kvázi lepedővel van dolgom, és pont ez is volt a célja is, hogy azért motivált nagyon az, hogy egy ilyen hozzám szokatlannak mondható méretben gondolkozzak, hogy itt teljesen beleveszhessek. Hogyha így elé állok, akkor azt érezhessem, hogy így nem tudok hova nézni, ahol ne valaki nézne velem szembe, és hogy ez egy ilyen érdekes hatást tud gyakorolni az emberre. A kész műnek is az volt bennem személy szerint a cél, hogy majd, hogyha egy idegen, számomra idegen áll ez a munka elé, lehet, hogy az emberek 90%-a számára ismeretlen, de hogy mégis miként tudja ezt befogadni, milyen kapcsolódások tudnak létrejönni, kire emlékeztethet mondjuk bárkit valaki, aki mondjuk meg nekem ismeretlen, tehát hogy ezek ilyen érdekes dolgok, de hogy tényleg így az emberek közötti kapcsolódás volt az, ami nagyon érdekelt, és hogy ezzel foglalkozzak ebben egy kicsit. Arra jutottam, hogy nem tudom elengedni a tollrajz mint olyan technikáját, mert hogy mindenhol, ahol haj, vagy szőr, vagy szőrzet, vagy az állatoknak a szőrzetei vannak, hogy nem éreztem elég érzékenynek a hímzés technikáját ahhoz, hogy ezt tényleg úgy meg lehessen jeleníteni. És egyébként van egy kísérletem itt, ahol egy szakát próbáltam kihímezni, és ott mondtam azt, hogy jó, ezt mégsem így fogom megcsinálni, mert arra jutottam, hogy hát tényleg ez, hogy így ez egyrészt a sokrétűségben is technikailag ilyen még izgalmasabbá teszi szerintem, másrészt meg tényleg ad egyfajta ilyen markánságot, egy ilyen keménységet is, hogy kicsit kikeményednek a karakterek azáltal, hogy ami a következő fázis is volt egyébként a munkafolyamatban, hogy az alakoknak a bőr felületének a körvonalai, illetve az arcoknál a karakterek vannak fekete hímző cérnával kihímezve, és ez az egész munkára jellemző, tehát hogy én ezen így végigmentem az egészen, kivéve egyetlen karaktert, Pinkman, akinek ez a neve egyébként ő hozzá is egy személyes kis mini történetem fűződik. Van még egy másik olyan dolog, amiből csak egy van. Itt a Polman Zsófi, ő egyébként a Képzőművészeti Egyetemen volt a szaktársam, képgrafikán, és ő látható a diplomamunkájával, ami egy baba volt, amit életnagyságban saját magát megvarta, és az a baba világít a sötétben, tehát olyan fonallal hímeztem ki, ami világít a sötétben, és akkor ez még egy ilyen kis rejtett technikai dolog. Nagyon sok meglepetés ért engem is a munkafolyamat során tényleg, hogy nagyon sok olyan dolog is történt, ami számomra megterhelő volt, például meghalt a nagypapám, és akkor őt hiába szerepelt már a képen, volt, hogy ráhímeztem még egy helyre, tehát mert hogy valahogy így úgy éreztem, hogy ez ilyen nagyon nagy hatással volt rám, vagy hogy nem éreztem az eredeti helyét méltónak ahhoz, hogy csak így szerepeljen rajta egy ilyen az öcsém, én és nagymamámmal egy ilyen kis 4-es régi fotóról. Például Boschnak egy-két híresebb lényét is elhelyeztem a munkán, tehát hogy például vagy híres celebek is szerepelnek rajta, például Tim Burton, aki ilyen későbbi gyerekkorom idején nagy hatást gyakorolt rám. Van itt középen ez a piros ruhás lány, aki
aki pont aminek indult, hogy őt egyébként egy idegenként szerettem volna megjeleníteni valakit, úgyhogy kerestem az interneten egy modelllányt, még át is alakítottam egy kicsit az arckarakterét, hogy még olyan se legyen teljesen, és akkor őt felraktam a kép közepére, és amennyire jelentéktelen volt úgymond nekem, annyira mostanra már nagyon jelentőssé vált, ugyanis ez volt egy olyan példa, vagy így nagyon megmaradt ez az emlék nekem, hogy amikor még darabokban volt a meló, mert hogy egyébként 6 darabból illesztettem össze, és amikor még így darabokban vittem be egy konzultációra az egyetemre, az egyik darabot a mesteremnek mutatva, hogy hát, hogy akkor így állok, mondta, hogy hát, hogy ő amikor ilyen tanulmányútjain járta a világot, akkor volt egy ilyen, hát akit megismert egy lány, és akkor ő rá emlékezteti ez a karakter, és én ott így azt mondtam, hogy oké, pipa. Tehát, hogy ez egy ilyen annyira jó visszaigazolás volt. Van itt egy ilyen 3-as ábrázolás, ami az Almakör sorozatom, amiről majd a másik előadáson fogok beszélni, mert ez egy elég erős előzménye ennek a munkámnak. Az egyetemi éveim alatt, 3 éven keresztül készült ez az Almakör sorozat, ami 3 darab papír alapú, ilyen vegyes technikával készült munkából áll, és a kollégista életemet mutatja be, és akkor mi 3-an, 2 barátnőmmel vagyunk rajta azon a képen, és azt így egy-egybe erre a munkára is ráhímeztem, mert úgy éreztem, hogy az egy ilyen, az a Triumvirátus című kép egyébként, és az is a Péter gyűjteményében van azóta. Szóval vannak ilyen kis részletek, amik ilyen plusz jelentést is hordoznak, és azért kerültek rá. A legjelentősebb technika az a hímzés, ami megjelenik ezen a munkán. Ez is ilyen több minden van, amit úgy érzek, hogy ami ahhoz vezetett, hogy ehhez a technikához nyúljak. Mindkét nagymamám barónő volt, ebben nőttem fel, tehát hogy abszolút, még ha nem is teljesen tudatosan sokáig, mert tényleg évekig nem foglalkoztam ezzel a technikával tudatosan, de hogy nyilván hatást gyakorolt rám, hogy végül így ehhez az eljáráshoz nyúljak. Illetve egy nagyon illeszkedőnek éreztem a koncepcióhoz is, hogy a tudat és tudattalannak a kapcsolódása, mint a 2 felszín, ugye a hímzés, ahogyan hímzünk, és ugye a felszínt látjuk, az az előső oldallal azonosítottam, és a hátoldal, ahol meg nem látom közben, hogy mi történik pontosan, és hogyan alakulnak a zöldések, az pedig akkor a tudattalannak a megfelelője. Igen, itt egyébként ezt megjegyzem, hogy ez alapvetően nem egy képet szerettem volna létrehozni, hanem egy installációként gondoltam rá. Ez abszolút egy körüljárható munka eredetileg. Ugyanitt most a falra van installálva, de hogy alapvetően ugyanannyira fontosnak érzem a hátulsó felszínét, mint az előső felszínét, és hogy tényleg ez egy ilyen kettős, 2 oldalról összeállt egy egészként szerettem volna megjeleníteni ezt az érdekes emberi folyamatokat összefoglaló jelenséget. Amikor elkészült ugye a diplomavédés, hát nyilvánvalóan diplomavédés előtti éjszaka is még hímeztem. A diplomavédés volt egy olyan élmény, tehát megvédtem a diplomát, akkor nekem az egy ilyen nagyon, mai napig nem emlékszem, hogy mit mondtam, de hogy mint ahogy szerintem így szinte mindenki így szokott ezzel lenni. De hogy tényleg egy ilyen nagyon jó nyugvópont volt nekem az, hogy egy ilyen ekkora hosszú folyamat a végére ért, és hogy tényleg kerek lett, és sikerült elérni azt, amit szerettem volna, hanem még annál is egy kicsit, talán többet, és akkor utána jöttek ilyen pozitív olyan visszajelzések, meg dolgok, amikre meg tényleg nem számítottam. Nagyon erős motorja lett annak, ahogyan én akkor így menjek tovább.